ízéd, mindened van neked. Mit mondtam? Ott van volt a pofád. De ott tesóm volt, de komolyan. Van egy tesóm. És kettő aha. is. Betézze? Igen, beszélsz angolul? Mi van? Beszélsz angolul? Angolul. Negyedikes vagyok, és rohadt szarul tudok angolul. Ja, értem. És tudok párat, de nem annyit. Értem. Meg tudsz hívni? Várjál, még én is joinolok meg ilyennek. Várjál. Afro Nazer. Azaz. Stop hitting me. De mi Afro Nazer? Miért nem apró? Mert nem magyar azért. That doesn't mean you can Ordinátor. shoot me. Ordinátor. Az angol? Yeah. Az Evil, az is angol. You give me my golden BMX? Are they talking about the bike? Van mindegyik angol. Yeah. Aha. Why must you kill me? Mondhatik egy csúnyát. Na. I'm going in passive mode. De azt hiszük, hogy rájuk mondom, az a baj. Érted? Kiki. Értem én. Apró. I don't speak English.